Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és itt vagyunk Pécel vasútállomás környékén. Kicsit arrébb van a vasútállomás, természetesen azt is meg fogom nektek mutatni, csak eljöttünk ide hátra vágóképezni, meg kicsit körbenézni. Hát rendesen szét van barmolva itt minden tulajdonképpen, mármint ezt pozitív értelemben mondom nyilvánvalóan, ugye aki nem tudná, itt vagyunk a 80A vonalon, ez a 60-i vasúti vonal, ugye felújítják most jelenleg, és ide Pécelig még kijön a vonat, ugye flörtök járnak itt, ahogy most láttam, igazából nem nagyon szoktam ezen a vonalon utazni, de amikor bejöttünk ide, két flört volt itt, az egyik egy kék, a másik pedig egy piros, tehát ideig járnak még a vonatok Pécelig, a keleti pályaudvartól, és innen tovább pótlóbuszok vannak, az egyik 60-ig, a másik asszódik, tehát két különböző vonatpótló autóbusz van. Láthattátok ezeket, biztos bevágok itt közbe vágóképeket, különböző autóbusz típusokkal, a volánbusz segítségével pótolják a fennmaradó szakaszt. És ugye legutóbb Gödöllőn jártunk ezzel a vasúti vonallal kapcsolatban, ott is láthattátok, hogy az állomásnál tulajdonképpen az összes vágányt felszedték, nem tudom, hogy most azóta milyen állapotok vannak Gödöllőn, mert ez egy jó másfél hónapja volt. Hát itt Pécelen jelenleg ezek az állapotok vannak, amiket ti is láthattok, rengeteg munka vár még szerintem itt a munkásokra. Na hát nagyon hangulatos, ahogy mindjárt oda is zoomolok nektek, ahogy a félig meddig álló épületen még kim van a mávos vadi újnak tűnő Pécel felirat. Majd valamikor ide fognak beállni valóban a vonatok, hogyha kész lesz ez a rész itt. Illetve hát nem tudom, hogy konkrétan a további szakaszt darabonként fogják átadni, és akkor mindig egyre tovább megynek majd a vonatok, vagy így teljes egészébe. Ezt mondjuk pont nem tudom. De utána fogok mindenképpen nézni, vagy írjátok meg kommentbe, hogyha esetleg ti tudjátok, de hát jelenleg itt ez a helyzet, és ha oda a távolba tekintetek, akkor láthattok is egy kék flörtöt ott várakozni, onnan indulnak, illetve odáig mennek jelenleg ezen a vonalon a vonatok, és akkor innen tovább ugye pótlóbuszozás van. Na és mint láthatjátok, itt a helyi szolgálattevőnek most ez az ideglenes tartózkodója, ez a kis konténer, hát nem cserélnék vele, mert jó meleg van, biztos, hogy jó felmelegítél, bár ahogy látom van légkondija, úgyhogy talán így azért emberi és bírható a sztori. És hát ugye most jelenleg idáig közlekednek, és azt is láthatjátok, hogy itt most két ideglenes bak van, és itt végződik a vasúti pálya jelenleg. És a másik oldalon már azt is láthatjátok, hogy munkaterület van, már a vágányokat is felszedték, illetve hát jó feltúrták itt az egészet, úgyhogy innen tovább már nincsenek meg ugye a vágányok, láthatjátok, hogy aztán a továbbiakban már van, ahol megvan, már le van téve az új vágányzat, illetve a töltés is megvan, már csinálva, hát itt még ez nincsen meg. Thank you.
Csaba következik.